Kedves gyerekek! A mesének ugyan vége, de ha van kedvetek, akkor maradjatok még egy picit játszani. Az lesz a feladat, hogy a mesét újra átvesszük, most a végétől az elejéig haladunk. Nincs másra szükség, mint a memóriátokra. Ha figyeltetek, akkor biztosan tudjátok a válaszokat a kérdésekre. Na, indulhatunk is. Gyertek! Milyen van az iciri-piciri kismacskának? Két iciri-piciri kisökre. Nagyon jó válasz, ügyesek vagytok. Mehetünk tovább? Hol találta meg az iciri-piciri kismacska a két kis ökröcskét? A tököcskében. Nagyon jó válasz, szuperek vagytok. Következő kérdés, emlékeztek-e még rá, hogy merre járt a kismacska, míg rátalált a két kis ökröcskére? Na, merre jár? Két válasz is lesz. Járt egyszer a kaszálóban, nagyon jó. És merre járt még? Hol kezdte? Ahol sok színes fa is van. A kis erdőben. Nagyon szuperek vagytok, jól figyeltetek. Következő kérdés. Mit vett fel a kismacska, mielőtt útnak indult? Gondolkoztatok? Igen, igen, már hallom. Nagyon ügyesek vagytok. Csizmát húzott. És az utolsó kérdés, hol lakik a két kis ökröcske és a kismacska? No, hol lakik? Egy iciri-piciri házacskában. Igazatok van, nagyon jól tudtátok a mesét, visszafele is. Ha van kedvenc részetek a meséből, akkor le is rajzolhatjátok. Csak szóljatok apunak, meg anyunak, hogy adjon nektek papírt, meg színes ceruzát. Jó rajzolást kívánok, szép napot! Jövő héten újra találkozunk egy újabb mesével. Sziasztok!